Sziasztok srácok, Márk vagyok, ez itt újra a TL Gaming, és pörgessük tovább a FIFA 20 karriermódot, nézzük, mit hoz a Salford City számára az angol másodosztály. Tartsatok velem! Ugye az előző videót per streamet úgy hagytuk abba, hogy jön az EFL kupa a Cardiff ellen. Nézzük az EFL kupában, hoppá-hoppá, Salou instant megszerezte a labdát, csak el is veszítette. Na de Nidám, Skén! Hú, de furcsa egyébként, hogy sárga a messzám a nevek mellett. Salui, áj, nem tudott ráfordulni, hogy tekerjen. Legalább egy picit leakadtak. Ó, az... Jó, mellé. Így oké. Ugye most már kettő saját nevelési játékos is van, bár lenne egyel több Touré helyett. És ezt a labdaátvételt nézve. Az mondjuk egy gyönyörű fejes volt. Az igen, vezet a Cardiff. Feltéve, hogyha kap egyszer egy labdát. Az gyönyörű labdaszerzés. Meg kéne indulni Greenwood. Thomas Asante-nak az egy nagyon jó labda volt. Valaki... Ah. Elég... érdekes egyébként az irányítás most itt a FIFA-ban. Nem tudom, csináltak-e Miért, Nidám, miért? Miért tolod meg így a labdát? Pattan el mindenkitől. Ez mi? Ez mi? Tehát, hogyha rosszul játszok néha, azt én bevallom, tehát akkor jelenjen is meg a pályám. Aha, nem, persze, már egyből jön a ne. Imádjátok ezt a hangeffektet. Úgy van, be kell futni, ott van! Jó, most sikerült. Nidám futott be? Nidám hát, helyes, 1-1. Szállok hitelt, az kellene. Én haverokkal olyat szoktam nyomni, egyébként imádom, hogy totál random. Nyilván les. Tehát a haverokkal olyan szabály van, hogy sima csapatokkal megyünk, couch gaming. Megegyezünk, hogy melyik országról vagy melyik ligáról indulunk. Randomolni kell egyet mindenképpen az országban. Tehát mit tény, hogy arab liga, stb. Vagy arab ligák, hogyha lenne több a játékban. Ha rossz, vagy másikat szeretne, akkor pedig randomolhatsz még egyet. Tehát teszem azt, randommal kikapod a Premier League-et, akkor nyilván nem fogsz még egyszer, kivéve, hogyha mindenképpen a PSG-vel akarsz menni. Csak ugye akkor a másik randomnál meg lehet, hogy kapsz egy norvég ligát. Ha ez megvan az ország, akkor lehet... Nem kötelező, lehet randomolni a ligát is benne, tehát mint én kapsz egy angol négyet, akkor randomolhatsz egyszer, hogy angol három legyen helyette, vagy jó esetben angol egy. Aztán pedig a csapatot is kell egyszer mindenképpen randomolni, és randomolhatsz megint ott is még egyet, ha szeretnél. Tehát teszem azt, hogyha már Premier League-gel példálóztam, megkaptad totál randomnál a Premier League-ből a... Közben Sallói gól, bocsánat, megkaptad Premier League-ből a Wolverhamptont. Ha ők ott vannak, Wolves van ott. De nem tetszik, akkor randomolhatsz egy csapatot. Lehet, hogy megkapod az Arsenalt, lehet, hogy megkapod a Burnley-t. Helyett... Na. Nagyon jól ment itt most a csapat ismertető az angol egyben, úgy érzem, de értitek a szabályokat. Geniális. Jó van, Dizerue. Hát mondanám, hogy fuss. De nem tudsz, viszont Thomas Asante-t meg tudja indítani, aki... Bevágja. 1-3. Ígyni. Hát Ricsi nem is az, hogy mint minden videós, hanem egyszerűen... Jó kontrollerrel játszani, főleg FIFA-t. Vezetős játékokat, FIFA-t, ilyesmit, gyakorlatilag FPS-en kívül mindent
meg jó TPS, meg MMO. Úgyhogy jó, kicsit leegyszerűsítés volt ez az FPS. Nagyon sok játékot egyszerűen jobb kontrollerre játszani szerintem. Hát még éppen meg lehet futni. Lehetne. Hát mi akarok én interjút adni itt a meccs végén? Sallóit 17 milláért el akarja vinni a Porto? Nagyon jó profit lenne, ugye 2,2 millióért húztam ide. Biztos nem adom el a Portónak. Igazából senkinek. Ajjajjaj, a Sheffield United pedig megvert minket. Eddig egy nem túl dicső 10. helyen áll a Selford. De persze, elmegyek én. Aj, és a Wigan is kinyírt minket. Úgy néz ki, az angol kettőben már nem fognak annyira vitézkedni a srácok. Szóval nyilván most nem fogom tudni edzetni szegény kis... Ki ő? Greenwoodot? Mert hát sérült. Vannak még itt saját ifjeim, de őket inkább kihagyom. Védő, hát egy kis passzolás, még az nem árt. Egy kis passzolás a védőnek. Nyilván meg is bukik benne. De Morgan gyönyörűen felülik, már 71-es. Balogot is el akarják vinni. Balogot meg a Rangers, mi van itt? Balogot 2 millió 3 az érték és 2 millió 8-ért akarják elvinni? Adjanak meg érte 3 millió 3-at, és vihetik. Úgy is csere, ugye már szegény Balog Norbi. Három millió három. Mindenképpen 2 millió 8-at akarnak adni érte? Ó, belefér az 3 millába is. A 3 millió 3 nyilván egy kicsit erős volt. 3 millió... Na, srácok! Ez zseniális. Balogot simán eladtam 3 millióért. Azt nem tudom, hogy mennyiért vettem. Szóltam valahol nézni, itt a Squad Hub, aha. Hol vagyok, Balog? Nincsen history, mi? Tehát fogalmam sincs, hogy mennyiért vettem Balogot. Így van, pozitív Norbi megy a levesbe. Hát igazából sokat segített itt az angol háromban. Ünnepelhetett egy angol három bajnoki címet. Örüljön ennek. Megpróbálom kölcsönbe elhúzni a Marco Richtert, mit szóltak? Nyilván. Robertset se akarják kölcsönbe adni, Brooksot se akarják kölcsönbe adni, Eggesteint se akarják majd gondolom kölcsönbe adni. Shedji Ojo-t el lehet hozni kölcsönbe, az jó. Jobb, mint Dizeruve. Nem sokkal, de jobb, mint Dizeruve. És gyors. És nem lesz díja a kölcsönnek. A fizuja felét fogom állni. 60-40? 55-45. Na, Klopp. Jó. Akkor ezek szerint Shedji Ojo jön is. Na, Shedji Ojo ritka pillanatok egyike, van arcképe a játékosnak. És ő tényleg egy jobb szélső, gyorsabb, mint Dizeruve, jobb a labdavezetése, jobb a passzolása, jó lesz ő oda jobb szélre itt a szezonba.
Nagyon a tabella alján vagyunk. Úgyhogy a Birmingham ellen szerintem le is kell játszanom a mérkőzést. Szeszenyon. 80-as 20 és fél milla. Nyilván Szeszenyon az azért egy jó célpont lesz. Marco Richter pedig egy ilyen átmeneti, vagy hogy mondjam, kárhogy német. De legalább a gyógyszerekkel biztos jól bánik. Na de a Birmingham ellen letolom a mérkőzést, mert most már ez így kezd nagyon gáz lenni, hogy mindent kikapnak a srácok. El kell távolodnunk a tabella aljától. Nidám. El tudja indítani a Sergio Jót? El hát. Be Greenwoodnak. Sallóival az összjáték. Greenwoodnak az nagyon sok, de még bele tudott fejelni egy picit. Thomas Asante megfut a szélen. Csak ugye FIFA-ban a beadások, mondjam, nem a legsikeresebbek, de ez így csodálatos. Úristen. És Seji Ojo lecsapott a labdára. Jó, hát Nidám az egy védekező középpályás, tehát annyira ne legyünk rá mérgesek. Na, Thomas Asante, meg lehet futni. Helyette visszakapja Greenwood, aki szintén meg tudja futni. Óhe! Ezt a támadás nem így szerepelt a taktikai tabellán. Valaki? Akkor nem. Rose van egyébként azért, ugye ő a saját nevelésű védőm, hogy fizikailag baromi jó. Greenwood? Meg kéne indulni, srácok, fiatalok. Ja persze, még szabálytalanságot fogok kapni, mi? Jó, hogy nem már egyből pure shot, nem? Jó, csak nyugi. Mehet is vissza. És mehet az indítás. Hát... Aha. Aha. Jól van. Persze, szabályos test-test ellen, mi? Aha. Hogyne. És majdnem azt mondtam, hogy milyen rossz, hogy kitette oda szélre, mert nincsen ember, de aztán rájöttem, hogy a kapuban meg nekem nem volt ember. Ne, egy ilyen eltört labdával. És a védőm... Na nézzük meg a védőt. De hát odarakom, nyomom, hogy szedje ki. És már hosszabbítás? Az nem olyan jó. Valahogy oda kellene juttatni középre, úgy, hogy rá tudjon valaki fordulni. Hát nem. Ez van. Na jó, de meccs után is lesz egy interjú. Igen, én is azt nézem, hogy ez egy középcsapat elvileg, tehát nem kellene, hogy ilyen problémáink legyenek, mégis vannak. És milyen mérges volt. Aj, persze, sokkal jobbak lehetünk. Nyilván frusztrált a csapat, én is az vagyok. Arra koncentráljunk, hogy mit tudunk mi jobban csinálni, és nem az, hogy az ellenfél miket lőtt be hatalmas mákkal. Tehát tegyük hozzá, hogy hatalmas mákkal. Na mindegy, Morgan és Greenwood léptek egy-egy szintet. Adom. Akkor a Cardiff ellen. Légy szíves, srácok! Valami. Köszönöm, Sallói. Köszönöm. Végre. Nézzük a Bristol ellen. Sallói nélkül. 1-0. És Nagyádi nincs itt. Nagyádi hol van? Keresem, hol van a Nagyádi?
Ádám. Ádám. Nem találtam meg hirtelen a szóközt. Nagy Ádi. Bristol. Nem nevezik meccskeretbe se. Szerencsétlen. Greenwood mit csinál? Falja a szotyit. Nem tudom. De hogy gólokat nem gyárt, az biztos. Simán lehet. Jó, ez csábító. A magyar csapatnak azért elvállalom az irányítását. Nagyon remélem, hogy a Selfornál is maradok. Így van. Nidán meg nyilván kapott egy pirosat. Nyilván. Na nézzük, Selford, Barnsley. Sallói, na, duplázgat. Jön már ez a... ez a... gól királyi cím itt is. Huddersfield. Selford. Selford! Nagyon jó! Bocsánat, srácok, hogyha nagyon beleüvöltöttem a mikrofonba, de ez... na, hát ez így... ez így jó. A csapat bőven kilábalt itt a rossz szériából. Morgan meg már 76-os. Nagyon jó kapusunk lesz itt. Hatodik a Selford. Nézzük, hogy van. Ja, nyilván nem fogom látni, hogy... de! Az első kettő csapat simán tovább jut, a harmadik és a hatodik csapat pedig osztályozózik az angol egyért. Úgyhogy most osztályozós pozícióban vagyunk. Így fél idő tájéken. Azért az nem rossz. Na, Sheffield Wednesday. Ők is egy ilyen klasszik harmadosztályú csapat. Megismerjük őket, nagyon helyes. Így van pozitív, megért a csapatot felspanolni teljesen. Jobban teljesítenek az edzésen, ezt így adom. Jó. Blackburnt is megverjük, Salui pedig ontja itt a gólokat azért rendesen. És már negyedik a Selford. Salui pedig második a góllövő listán. Még Kebánó is azért lőtt szépen három gólt, amíg Salui négyet. De... nem rossz. Egyáltalán nem rossz. Ja, kieső pozícióból megrakta. Így van. Tehát 28 meccset játszottunk le az angol kettőből, 6 pont a lemaradás a Fulham első helyéhez, ami nem rossz, főleg tekintve, hogy egy ilyen 10-12 meccse, kb. A 18. helyen szerénykedtünk. Így valahol itt, majdnem kieső zónában. Úgyhogy azért én eddig boldog vagyok, majdnem ott vagyunk, hogy automatikusan feljutunk az angol egybe, de engem nem is az érdekel, hogy automatikusan feljussunk, hanem hogy megnyerjük az angol kettőt. Ehhez pedig például azt kellene, hogy a Hodgesnak, vagy Hughesnak, vagy akárhogy lehet ejtélni a nevét, ne legyen piros lapja, például, tehát az úgy már egész sokat segítene, illetve, hogy nyerjük a meccseket rendesen. Úgyhogy nézzük meg a Barnsley ellen, mire leszek képes. Nidam megtolja, vissza tudja húzni, igen. Thomas Asante pedig meg a kapufádat. De a kipattanót azért bevágjuk. Úristen, ez a kapufa. Ugye, Bálint, én is imádom. Mind a hazai, mind az idegenbeli mezüket. Nagyon menő, mindkettő. Hú. Na, levédekezzük ezt. Kivéve, ha nem. Jó, de hát Kane ott van. Visszahúzza. Hát nem így akartam, de működött.
se így akartam, de ez nem is működött. Jó. Jó, ott van! Ó, te! Nem, Mati, nem játszom ki a rendszert. Nem vagyok én olyan gonosz. De látod, most majdnem ott volt. Gyerünk, pont el, íííí. Na, na, na. Senki többet, harmadszor. Hogy ne, még fújja le. Azt hittem már lefogja. Ja, nem, Greenwood, nem kell labdáért menni. Ja. Na? Ott test a testnek rendesen. Persze, még Ocsót vigyem le. Nida? Nida, mellé. Nidán, be lehet adni. Nem volt egyébként olyan rossz az a beadás. Mi volt az a labdakezelés, Nidám? Hát, srácok. Ez egy 1-0. Viszont a Salford egy kicsikét esik le itt a tabellán, mert ugye Nidám és Terkel is kórházban vannak sajnos, és ezzel nem tudok olyan sok mindent kezdeni. Kivéve, hogyha lejátszanám a Luton elleni mérkőzést, de szerintem nélkülem is megoldják a srácok. Így van, Thomas Asante oldotta meg. Hát Ponnak kell bemennie, bal hátvédnek. Mindkettő szélső hátvédem kiesik, ez zseniális. Van, aki piros lap miatt, van, aki kórház miatt. És jön a Stoke City, aki gondolom rommá fog minket verni. 2-2, nem vertek minket rommá. Látjátok, srácok, ezt kell mondani. Hogy rommá fognak minket verni, és akkor győzünk. Greenwood edzését pedig még mindig nem állítottam át, de most már a befejezése mindjárt 83-as, úgyhogy még egy ilyen edzést le fogok vele tolni. Ati! Köszi az újabb csírt, de 10 perc és jössz, addig lőjek 2 gólt. Jó, megegyeztünk. És Zemt Michael, gondolom borzasztóan széttörtem a neved, köszi szépen a folót. Barátságos mérkőzés a magyarokkal. Aha. Tehát itt is már Sallói van elől. Sallai bal oldalon. Kiskokó. Kleini. Na jó. Ezt a formációt egy nagyon gyorsan el kéne felejteni. És inkább egy... Hát inkább egy 4-5-1-re áthúzni. Ahol Nagy Ádi igen, Salló igen, Kovács Kleini, Szoboszlai Lovrencsics Kádára egyébként így már nem rossz. Kovácsik helyett Dibusz megy a padra, Hollander helyett Nagy Dominik. Ez így egyébként teljesen jó, egy támadó felfogású felállás. De jobb ez így. Gyugyi hol van? Nyugdíjas otthonban most már. Tehát 2022 van, az ugye egy a valósághoz képest még 2 év, sőt, ugye március, hát jó, 1,5 év. Hát Gyugyi az ne legyen. Na nézzük, mit tudnak Új-Zéland ellen a srácok.
Nagyon helyes. 3-1-es győzelem. Térjünk vissza a mi kis Salfordunkhoz, és igazából 38 meccset játszottunk le, és 46 meccses, tehát oké, hogy azt mondtam, hogy 8-ig tart a stream, de ezt az angol kettőt most már végigpörgetem. Mit szóltak? Cserébe az azt jelenti, hogy gyakorlatilag szimulálni fogok most már végig, de Észak-Írországot is megvertük barátságos mérkőzésen. De a magyarok barátságos mérkőzésen egész jók szoktak lenni, aztán jönnek a rendes meccsek, és így gólok? Milyen gólok? Na, 1-3-ra nyert a Hull ellen a Salford. Nagyon jó. Már csak azért is, nézzük csak meg. Hogy áll most a tabella? Ott vagyunk a negyedik helyen. 83 ponttal, tehát mennyi? 8 pont előnyünk van a hetedik Bristolhoz képest, és igazából a hatodik West Bromhoz képest is. Ami azt jelenti, hogy hogyha nem veszítünk 8 pontot, amíg ezek ugye szereznek legalább annyit, akkor az osztályozós hely az meg lesz az angol kettőben. Ha esetleg szereznénk 6 ponttal többet, mint a Sheffield United a maradék 7 meccsen, akkor másodikok lennénk. Jó, és ugye Nottingham Forestnél is meg mindenkinél többet szerzünk, tehát ugye a matek az össze-vissza áll, de menj. Akkor meg lenne a második hely, és automatikusan feljutnánk az angol egybe. A Fulhamet szerintem már nem fogjuk befogni. Totál kezdőcsapattal Sheffield United ellen. Na? Igen! Erről van szó! Erről van szó, a Salford megverte a Sheffield United-ot, ott van a második helyen, 44 mérkőzést követően, 2 mérkőzés van hátra, az angol 2-ből. Nagyon kíváncsi vagyok, hogy sikerül-e osztályozó nélkül feljutni az angol 1-be, és akkor minden évben lépni egy osztályt. Megint megkaptam a hónap menedzsere díjat, hát nem csoda, ilyen csapattal. Hát pozitív, a bajnokságot nem nyerjük meg, az egy kicsit erős lenne, a Fulham az nagyon elhúzott, és meg is vert minket. Tehát most, hogyha a Sheffield, igen, a Sheffield nyert, és így megint ők a másodikok, kiélezett itt azért itt a vége, az utolsó meccsen fog eldőlni, hogy a Sheffield vagy mi jutunk fel egyenes ágon. Hát az vagy nem Sheffield United, hanem Sheffield Wednesday, nem nyomom le. Megnyertük a Sheffield Wednesday ellen. Kérdés, hogy a Sheffield United mit játszott? Legyen egy X. És aj, na ez gonosz. Ez gonosz, hogy instant átvált a tabella a nemzetközire. Ez nagyon gonosz. Ja, be kell húzni a csapatot. A VB-re. Hát az a vicc, hogy Szala helyére be kell vinnem Balogh Norbit, mert jobb. Itt vagyok, EFL Championship. X-elt! Vagy valamit csináltam? Nem! Mi? Sheffield United veszített, és 98 pontja maradt, és ezzel Nottingham Forestnél egyel jobb gólkülönbséggel meglett a második hely, és automatikusan ott vagyunk az angol egyben. Erről van szó! Salford City minden évben ugrik egy bajnokságot, ahogy annak lennie kell. A profitunk, de ez most a magyar profit? Nem, ez a Salfordi profit, 109
millió euró. Nem tudom, hogy honnan mehetnék kaszinózni. Ja, GTA-ba mindjárt bepattintom a kaszinót. Azt a büdös. Hú. Na jó, srácok! Viszont, mivel az angol 2 megvan, és húzunk tovább az angol 1-be, ezért én boldog vagyok a mai streamnek, miután megtalálom, hogy ki lett a gól király az angol 2-ben, hát Kebano lett nyilván, Karamoh, Fulham 2 gólgyárosa után, azért Sallu is ott van. Tehát idén nem lett gól király, de az első 3-ban ott van azért. Nem szégyelősködik a fiú. Tehát az angol 2-t nem nyertük meg, ahogy az angol 4-et se, de továbbra is ugrunk egy szintet. Jövőre jöhet az angol 1. Elsőre a cél egy korrekt kis középcsapatot varázsolni a Salfordból, aztán az elindulás sokkal inkább a BL, de én egy elindulással tökéletesen ki fogok békülni, és utána jön az angol 1 megnyerése és a BL megnyerése. A mai streamnek ezzel ennyi, remélem jól szórakoztatok, srácok, és akkor legközelebb is várlak titeket. Sziasztok! Köszi, hogy végignézted! Ha tetszett, akkor dobj egy lájkot, illetve ha még nem tetted meg, ne feledkezz el feliratkozni a csatornára. Ha pedig még több videót szeretnél nézni, akkor ezt a kettőt csak neked ajánlom.